Na Veré Bianchi. Magad látszik. Gyertek focizni! Sziasztok! Szokásosan, ahogy bejelentkezzék mások, mi is így mondjunk. Sziasztok, hellóztok, hogy vagytok, meg vagytok. Itt vagyunk amúgy, itt vagyunk a parkban. Szeretettel várunk a foci partnereket, mert szívesen fociznánk. Gólokat rúgnánk, gólokat rúgnánk. Gyertek szép ide vagy, hogy lehet piknikezni. Gyerekek, hát gyertek már! Semmi probléma. Lehet jönni sportolni, Piknik van, Nagyon gyerekek! fittek vagyunk, focira éhesek Gyere vagyunk. Flóri, eltángózunk egy kicsit, öcskön! Igen, semmi. Gyertek, nem háznában, nézzétek, steril hely, gyerekek. Megérkeztünk a focipályára. Igen, nagyon szépet fociznánk. Itt a bátyja akar tángozni, gyere! Szító! Nem 3 perces videó, mi tartsuk fél óráig, várunk tartunk egy kis bemelegítést, és szépen várjuk az ellenfeleket, hogy egy jót fociznánk már, de hát Megjöttünk a focipályára. Semmi, Itt gyerekek. van. Nézzétek, milyen Van, szép. gyerekek, mekkora rét is, mit lehet focizni, gyerekek? Nézzét, nem 2 perces a videó, És nem ám nyugodtan kamerás, ideértek. Nem 2 kamerás perces hely. futógalambok, nem 2 perces lesz a videó, gyertek, várunk nyugodtan. Nézzétek meg, milyen szép kis foci, labdát is hozzatok ám magatokkal. Szükség lesz rá, jaj, Nagyon kimered jó a mondani, levegő, hogy csórok. Nagyon jó a levegő, szép erdők vannak, várjuk az ellenfeleket, gyerekek, hát focizni Kimered szeretnék. mondani, hogy utolsó 3 csórok. napja szeretnék focizni. Bolyhos József városi szabadidőben feszítő, te csöves, te kutya! Hát kutya vagy hiszen! Egy hajók, tököli várabák. buzi! Tiszta szégyenek vagy! Vissza ne repüljetek sehova, jó helyen vagytok ti itten, ne repülgessetek napokon belül sehova. Gyertek futballozni. Gyertek! Elszóltad magad, Flóri, azt mondtad, Lelencként kő bújdosva lenne. Vélő videóban. Mert egy köcsög azt azért! Gyere! Szégyenek vagy, nézd meg milyen tiszta terep van. Nincs rendőr se kamera, semmi. Olyan jó a foci. Itt focizni lehet, gyerekek, focizni lehet. Te boldogtalan sorsúldozat! Szop ki a faszomat, Putyula, tegyem a holtmamát szájába. Itt a focipálya, hol vagytok? Hát még mindig várunk. Nézzétek meg milyen. Focizunk egyet, nem lesz semmi, csak focizunk. A migránsok is jöhetnek haza, ahol beleférnek a csapatba, várjuk a migránsokat is, a távol létükben. BL döntő van, gyerekek! Viva Barcelona, viva Barcelona, viva Messi, Suárez, Bacaló Tavares! Jaj, asszonyok vagytok, te nem férfiak, asszonyok! Bacaló Tavares! Ez pofonos csicskák! Harapok! Gyertek, magyarul is nem értek kolompáról, gyerekek! Geci szájú, büdös verebek vagytok mind. Nem számít bőri se, semmi nem, itt elfotbalozunk, gyerekek. Itt vagyunk, most várunk, nyugodtan, hozzatok labdát, addig megcsináljuk a kapukat, nyugodtan, gyertek, induljatok. Ne jelezzés, Anyika, nem mehetsz ki Magyarországról éve. Jatú, gyertek, várunk! Tiszta terepám, gyerekek, nem kamerával figyelt terület, gyertek, kis buzi pofonos csicskák vagytok mind. Na, de várjál, ne gyere, mert ott vannak sok kamera, ott a fán is van egy, meg itt is van, fölszeretik, nem? Uniós ország van, ti faszopok! Verjem az anyátokba, büdös köcsög, geciládák, mindenhol van havacsi! Tiszta kamera, de minden tiszta! Mi kamera van itten? Te videózz fel a kamerát! Ferike, hogy szoptatnád le a Putyulát most őszintén? Ja, Kóvokat nem ér küldeni! Küldték a rendőröket! Lelépünk gyerekek, mert ide küldték ránk a kóvókat a csicskák, és akkor a cincinek speciálva. Gyere velem, te szép kicsi lány, így lesz nagyon szép a világ. Velem lesz majd szép életed, megígérem neked.